A tavaszi időjárás egyre több motoros csalogat ki az utakra, és sajnos ezzel együtt a korábbi évek tapasztalataiból kiindulva egyre több lesz a közúti baleset is, melynek hátterében több dolog is állhat, mint a rosszul megválasztott sebesség, védőruházat, műszaki hiba, de az esetek nagy többségében 98%-ban emberi mulasztás az oka. A közlekedésben betartandó szabályokról autósok és motorosok tekintetében Kriston Bálint hadnagyot, a Füzesabonyi Rendőrkapitányság közlekedési fővizsgálóját kérdeztük. Tapasztaljuk az utóbbi időben a kollégákkal, hogy egyre türelmetlenebbek, egyre agresszívabbak a járművezetők. Tehát nyilvánvalóan én arra kérnék mindenkit, hogy türelmesebben, defenzívebben vezessenek. Én úgy gondolom, hogy a napi hőmérséklet 6-8 fok fölé megy lassan, tehát innentől fogva a nyári gumikat, bár nem írja elő a köhém rendelet, attól függetlenül célszerű felszerelni. Motorosok, hát a Füzesabonyi járás területén ugye a 33-as, illetve a 3-as főutak miatt megnövekedett motoros forgalomra számíthatunk. Alapvetően a személygépjárművezetők között fennáll az a vélemény, hogy alapvetően deviánsabb közlekedők a motorosok. Én egyébként a statisztikák alapján ezt nem tapasztalom, de nyilvánvalóan, hogyha ők elkövetnek valamit, az mindig sokkal kirívóbb, sokkal feltűnőbb az emberek számára, tehát jobban megjegyzik ezeket a dolgokat, de mindig tapasztalhatunk szélsőséges jelenségeket. A motorosok részéről annyit kérnék, hogy tehát a közút nem versenypálya. Nyilvánvalóan mindenki tesztelni akarja a határokat, mindenki feszíteni akarja a határokat, de erre a célra megvannak a különböző versenypályák, nyilvánvaló költségesek, de ott lehet igazán biztonságosan tesztelni, hogy mit tud a motor, illetve mik a járművezetőnek a képességei. A járművezetőktől, már a nem motorosoktól azt szeretném kérni, hogy legyenek türelmesebbek. Tehát alapvetően lehet, hogy egy adott szituációban nekik van igazuk, ettől függetlenül a motorkerékpárosokat semmilyen passzív biztonságtechnikai eszköz nem védi. Lehet, hogy alapvetően nincs igazuk, ettől függetlenül egy közlekedési baleset esetén sokkal nagyobb sérüléseket fognak elszenvedni, tehát jobb inkább ezeket megelőzni. A motorosoktól kérnék annyit, hogy tartsák be a szabályokat, amit mondtam az előbb, tehát vegyék figyelembe azt, hogy a közút az nem versenypálya, illetőleg ha már részt vesznek a közlekedésben, akkor megfelelő felszereléseket használjanak. Tehát a kereszt nem csak azt írja elő, hogy bukósisakot kell használni, hanem azt becsatolt állapotban kell hordani, illetőleg többször tapasztaltuk már a kollégákkal, hogy egyes baleseteknél a megfelelő felszerelés az életeket tud menteni. Olyan esetünk is volt már nem egyszer, hogy gyakorlatilag könnyebb sérülésekkel megúszta volna a motoros a közlekedési balesetet, viszont a nem becsatolt bukósisak miatt az ütközéskor lerepült a fejéről, innentől fogva lényegében saját magának okozott nagyon súlyos sérüléseket. A hadnagy azt tanácsolja, hogy mindig a jogosítványnak és a tudásnak megfelelően választanak motort a motorosok.